Sziasztok! Lássuk, mit tartogat a következő 48 óra. A szokásos cigánykártya és a tarotkártya. És nem is húzzuk az időt, belekezdünk. Ahogy szoktuk, először a cigánykártyával indulunk. Mit tartogat a következő 48 óra? Lássuk a lapokat, hogy mit tartogat a következő 48 óra. Mit tartogat? Ahogy kevertem a lapokat, a féltékenység kiesett, és középre ki is jött. Hát igen, így úgy látom, hogy elég fontos találkozásra kerülhet sor. Azok között, főleg akik távolságot élnek meg a kedvesükkel, azok között lehetőség lesz egy találkozás létrejöttére. Ugyanakkor ezt az egész 2 napot, ami mondjuk így a hétvégi egy részét is magában foglalja, átlengi a félelem és a féltékenység, az ellenségeskedés, a háború, a vita, és mégis azt mondják a lapok, hogy jó eséllyel lesz valamilyen váratlan öröm, váratlan találkozás, és ez nagy meglepetésként fog érni azt, akinek ez bejön. És őszintén szólva, akik nincsenek együtt, azoknak remélem, hogy mindenkinek bejön, mert örömteli meglepetés lesz, még akkor is, hogyha félelmekkel és minden ilyen szörnyű dolgokkal van ez tele. De megkérdezzük esetleg azt, hogy mit lehet itt tudni a katonatisztről? A katonatiszt elárul-e számunkra valamit? Elárul-e ez a katonatiszt valamit? Hát azt árulja el az a katonatiszt, hogy egyeseknél munka szempontjából nem túl kedvező irányban változnak a dolgok, és ezek hosszú távon is így maradnak. Más esetben, amikor nem munkát, hanem ezt a kapcsolatot, amiről beszéltem az előbb, azt érinti, hát ott is változást jelent, de mivel ha a rossz változik, és annak azután egy rossz lap következik, tehát a rossz megváltozik valamivé, és azután valami kevés, valami hiányállapottá, akkor az magában sem túl jó, de ugye, mint a matematikában, hogy a plusz-minusz, az mínusz lesz. Szóval ez a változás ez nem lesz jó. Senkinek, semmilyen aspektusból, se a kapcsolatból, se a munka vonatkozásából, és a legrosszabb az, hogy ez nem csak 2 napig fog tartani, hanem lehet, hogy 1 hónapig is eltart ez az állapot, és ez is néhányatokat váratlanul érinthet. Viszont úgy gondolom, hogy ez a változás, ez nem sok emberre lesz érvényes. Nem azt érzem, hogy ez most ez lenne a jellemző. Ugyanis nem erre ment a fókuszom, amikor leraktam a lapokat. Tehát ez egy mellékszál ebben a 48 órás történetben, viszont egy olyan mellékszál, ami néhányatokat érinthet, és ezért bontottuk ki. De akkor megnézzük itt a féltékenység lapját. A féltékenység
mit jelent itt a 48 órás történésekben, mire számíthatunk, milyen hát az összes női jelölő kijött, igen. Szóval A verzió, ahol 3-as kapcsolódásról van szó, ott a tartós kapcsolat pár, az a másik tagja, aki nem érintett a 3-as kapcsolódásban, vagyis hát nem két részről érintett, akkor ő benne jelennek meg ezek a féltékenységek a szeretett nővel kapcsolatosan, aki előfordulhat, hogy idősebb, mint a párja, a szeretett párja, és az is lehet, hogy például ennek az idősebb nőnek van egy otthona, és ezzel az otthonnal szemben van benne féltékenység, ezzel kapcsolatosan van bent félelem, hogy ez hogyan érintheti az ő kapcsolatukat, és akkor megkérdezzük itt az ellenséget még, hogy az ellenség, ez ki az ellenség, és mit akar itt? Mit csinál itt ez az ellenség? Ez az ellenség, ez bizony a legfőbb célja az, hogy ellopja ezt a mély lelki szerelmet. És most valahogy az jön, hogy itt ez az előző oszloppal, ahol ugye kijött a házasság lapja, tehát ő, az ellenség az kapcsolatban lehet azzal, aki ott van, és ő neki az a legfőbb terve, célja, hogy ezt a szerelmet, ezt a mély lelki kötődést felbontsa, megszüntesse. És akkor megkérdezzük most ezt a találkozáslapját is, hogy mit lehet róla tudni, miért van itt ez a találkozás, miért van itt ez a találkozás. Hát azért van itt a találkozás, mert a szerelmes férfiben olyan belső csaták dúlnak, amit el sem lehet mondani, és a szerencse az oldalára áll, és mint ahogy mondtam, hirtelen történhet valami olyan segítség a szerencse által, hogy mégiscsak lesz ebből valami találkozás, annak ellenére, hogy itt az ellenlábasok, az ellenfelek, az ellenségek, akik hát nem nézik jó szemmel ezt a kapcsolódást a szeretett nő és a szeretett férfi között, azok mindent is megtesznek azért, hogy ezt megszakítsák, vagy szétszakítsák, de úgy tűnik nekem, hogy itt a szerencselapjával itt azért lesznek változások. És talán ez a távolság a katonatisztlapjával, a halál és a kevés pénzlapja azt jelenti talán, hogy a távolságban történik változás. Tehát nem az, hogy mit tudom én, a 160 km az 20 kilométerre zsugorodik, bár az is lehetséges, hogyha mondjuk egyik közelebb költözik a másikhoz. De valószínűleg érzelmileg kerülhetnek ők egymáshoz közelebb, és itt erre utalhat akkor így ez a 3 lap, és ez marad meg, ez a közelebb kerülünk egymáshoz, talán éppen ennek a találkozásnak a hatására,
És akkor ez marad meg hosszú távon közöttük, ez a közeledés, ami eddig, hát lássuk be, hogy a katonatiszttel az egy elég nagy távolságot mutat, és megtörténik ez mindennek dacára, hogy mindennek ellenére, hogy azért itt nagyon sokan küzdenek azért, hogy ez ne történjen meg, és hogy ez a találkozás se, ez a lelki közeledés se, tehát hogy ez ne valósuljon meg, tehát hogy ők szétmenjenek. A cigánykártyát választóknak akkor ez a lehetséges jövő érkezett, és akkor itt nem csak feltétlenül aki házasság vagy hármas kapcsolódásban van, tehát úgy a hármas kapcsolódás, hogy itt jelölhet az idősebb nő például szülőt is, aki ellenséges ezzel a kapcsolattal, és nem is csak azért ellenséges, mert mondjuk a hölgyet vagy az urat ő nem szereti, ugye egyik eset lehet ez is, hogy nem szereti, hanem lehetséges az is, hogy ő igényt tart arra, hogy a gyerekének mondjuk a figyelmére, az állandó figyelmére, aki nem hajlandó elengedni a gyerekét, nem hajlandó megengedni a gyerekének, hogy az felnőtté váljon. És ha ez így van, akkor abban az esetben, ha ez a férfi nem akarja megbántani az anyját, vagy pénzügyi okok miatt, vagy öröklés miatt, vagy bármi miatt úgy gondolja, hogy akkor ő kedvére tesz, akár tiszteletből is, akkor innentől kezdve ő belőle nem lesz egyenrangú pár egy párkapcsolatban, mert ő megmarad érzelmi szinten kisfiúnak, nem áll ki magáért, nem húzza meg a határait, és akkor az a nő, akivel ő így kapcsolódik, annak fel kell kötnie, mert ha ők egybe is kerülnek valamilyen oknál, vagy csoda folytán, akkor ő neki szembesülnie kell ezzel, hogy érzelmileg a másik az gyermek. Akkor is probléma ez, hogyha a hölgytag az már felnőtt érzelmileg, egy gyermekkel gyermekként viselkedünk, és előbb-utóbb egy gyermek érzelmi szintjén lévő társ, az kihozza belőlünk a felnőtt, a szülői énünket, ami aztán egyenes úton vezet oda, hogy szakítás lesz belőle. Tehát aki ilyen helyzetben van, ez most én nem tudom miért jött, hogy miért kell ezt elmondanom, de azért kérem, hogy gondolja át a helyzetét, és azt, hogy kire vár, ki az, akivel kapcsolódni akar, és ennek tudatában is vár rá, hogy ha összekerülnek, ha mégis megtörténik a kapcsolódás, akkor ha nem tanulnak, érzelmileg nem fejlődnek mind a ketten, akkor nagyon nagy esélye van annak, hogy nem jó irányba haladnak majd a dolgok. Lehet, hogy ez volt a lényeg ebből a 48 órás előrejelzésből, hogy ezt valakinek elmondjam. Úgyhogy köszönöm szépen, ha itt voltál, megnéztéd, köszönöm, ha lájkolsz, és megírod a gondolatodat, azt, hogy benned ez mit indított el, milyen gondolkodást, annak is örülök, úgyhogy minden jót kívánok, sziasztok! Jó, akkor lássuk azokat, akik a tarot kártyát választották, számukra a következő 48 óra milyen meglepetést tartogat, mi várható a tarot kártyát választók számára a következő 48 órában. Üdvözlök mindenkit, aki itt van, és erre kíváncsi. Nagyon érdekes volt a másik kártya csomag.
2, 5. Ez sem tűnik nagyon egyszerűnek. Úgy látom ezzel a néhány lappal, hogy valamiféle beindulás. Kezdjük úgy, hogy eddig volt egy bizonytalan helyzet, egy ilyen, nem tudom eldönteni, hogy most mit csináljak, induljak, vagy álljak, maradjak, vagy nem maradjak. Mind az érmék 6-os számomra, mind az érmék 2-es ezt a fajta dilemmázást, ezt a bizonytalanságot jelenti az én értelmezésemben, illetve az érmék 6-ost én nagyon sokszor arra a kiegyenlítődésre is, azon is egyenlővé teszem, nem az isteni kiegyenlítődéssel, de bizonyos energiáknak a kiegyenlítődésével, például amikor az ész és a szív harcol, az nálam nagyon gyakran az érmék 6-osából is következik. És itt megint ezt érzem, és az érmék 2-esével, és bár ugyanez anyagi jelölők, de tulajdonképpen a szív és az elme harca, az is az anyagvilágban létezik, mert a szellemi világban, a léleknek a világában ott nincsen elme, ott nem tud, és ott nincsen szív sem, nincsenek érzések sem ilyen módon, ahogy emberi létünkben van, tehát ilyen módon mégiscsak anyagi világhoz kapcsolódik a szív és az elme harca, és ebből lesz valamilyen elmozdulás ebben a következő 2 napban, méghozzá egy elég hirtelen adódó helyzet adja ezt a lehetőséget, hogy terheinket csökkentsük. Csökkentsük a terheinket, de olyan módon, hogy először elindulunk az összes terhünkkel, aztán kapunk hozzá valami lendületfokozót, és így talán így potyogtatjuk el ezeket a botokat, ezeket a terheket a lendületfokozónak a segítségével. Mert nekem most így ebből az jön, hogy elindulunk gyalog a 10 bottal, hoznak elénk egy lovat, hogy segítsenek, hogy ne a bottal cipeljük, vagy a gyalog cipeljük már a botokat, felülünk a lóra, és mire odaérnénk, ahova megyünk, már csak egy bot marad a kezünkbe. Tehát, hogy így, hopp, eltűnt a másik 9. És ez a diadalszekér lap, ez most ezt a fajta beindulást mutatja a számomra, hogy valami olyan segítséget kaphatunk, ami ezt beindíthatja. De akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt az érmék 2-es. Kaphatunk erre valamilyen bővebb információt, hogy milyen igen. Ez egyfajta védekezési helyzetet jelent. Tehát próbáltuk mi kiegyenlíteni a szív és az elme aspektusait, meg a dolgokat, hogy mikor melyik kerekedjen felül, de ugyanakkor függetlenítettük is magunkat ettől, és védekeztünk az ellen is, hogy tulajdonképpen túlőre jussunk. És nekem most itt az jön, hogy a mostani energiákból is így közben bekúszik a tudatomba az, hogy bakteli hold lesz a hétvégén, ami második bakteli hold,
Tehát ez se egy túl gyakori dolog, tehát lesz, ez most a második telihold, baktelihold, mint azért még kettes. Az elsőnél elindult valami bennünk, és most jön egy valamilyen erőteljesebb lendület, ami által kimerjük jelenteni a függetlenségünket, függetlenítjük magunkat ettől a védekezéstől, és elmerjük esetleg fogadni a kínálkozó lehetőséget. De megnézzük ezt a botok lovagját. Mit jelent itt a botok lovagja? Botok lovagja... A botok lovagja mindent jelent, mert hogy a mágus jött ki rá, és a mágusnak minden eszköze megvan ahhoz, hogy ő segítséget és támogatást nyújtson. Amit itt a diadal szekérrel én éreztem, hogy a diadal szekér az egy elindulást jelent ahhoz, hogy ebből a botok 10-es terhekkel súlyosbított helyzetünkből jön egy valami kevés, vagy egy újszerű dolog, egy tanulás, egy iskola, egy olyan nem túl nagy dolog, de tényleg, tehát mint ahogy mondtam, hogy esetleg odahoznak egy lovat, hogy ne a kezünkbe, az ölünkbe cipeljük, hanem tegyük már rá arra lóra ezeket a botokat, és az meg egyszerűen csak elpotyog. Tehát ilyen jellegű, ilyen nagyságrendű valamire kell gondolni, amikor egy problémát megoldunk, és a problémát sem lesz az, mondjuk, hogy életünk nagy problémájára kapunk megoldást, bár ahogy a nagy folyók is egy kis forrásból erednek, ez is lehet, ez a pici apró dologból is keletkezhet majd valamikor egy nagyon nagy dolog, egy nagyon nagy életesemény is, változás is, hiszen a diadal szekér az egy nagy arkánum, az azt jelenti, hogy valami nagyon jelentős dolog, jelentős változás indul el. A mágus nagy arkánum, aki fontos segítséget jelent, tehát a következő 48 órában amire figyeljünk az az, hogy ha valamilyen kis felajánlást kapunk, akkor azt mindenképpen vizsgáljuk meg minden szempontból, hogy azt mi hogyan tudjuk elfogadni, hogyan tudjuk beépíteni a saját életünkbe, mert annak hosszú távon nagyon kedvező hatása lehet majd, ha ezt ügyesen használjuk fel. Úgyhogy most ezt látom a következő 2 napra. Köszönöm, hogyha itt voltatok, megnéztétek. Köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!